Köszöntöm nézőinket, a Baranya megyei közgyűlés elnökénél vendégeskedünk ma, és hát gazdaságfejlesztésről beszélgetünk, vállalkozásfejlesztésről, hiszen az elnök úr programjának ez egy nagyon fontos része. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy fogad minket. No, hát gazdaságfejlesztés, vállalkozásfejlesztés, ez a megye szempontjából ez egy nagyon fontos kérdés, és a programjában már a legelejétől, május óta kifejezetten ez mindig a fókuszban volt, ezt szeretné elérni, hogyan, milyen eszközökkel, azóta ugyebár születtek különböző megállapodások, történtek különböző lépések, ezeket vegyük sorra egy picit. Köszönöm szépen, és üdvözlöm Önöket itt nálunk. Igen, legfontosabb a program elemünk az nekünk a befektetés ösztönzés. Fontos az, hogy a Baranya megyei vállalkozókat támogassuk, előnybe, előtérbe helyezzük őket. Hiszen úgy gondolom, hogy a leggyorsabban és a leghatékonyabban akkor lehet ezen a megyén egy pozitív lépésben még előrébb lépni, hogyha a vállalkozóinknak segítjük, hiszen ők termelnek, és a pénzt hoznak ide, akkor az itt élőknek és az itt dolgozóknak javulnak a munkabérük, a megélhetésük, és úgy gondolom, hogy ez egy nagyon nagy lehetőség egész megyéknek, nem csak a dolgozóknak, vállalkozóknak, mindenkinek. Ugyebár a gazdasági mutatói Baranya megyének nem túl fényesek, nem túl rózsás a helyzet ilyen szempontból. Különböző elképzelések vannak, van, aki azt mondja, hogy kell nagy befektető, és mellé több kicsi. Van, aki azt mondja, hogy inkább a helyi gazdaságot, a helyi vállalkozókat hozzák olyan helyzetbe, hogy tényleg produkálni tudjanak, munkahelyeket tudjanak teremteni. Milyen elképzelésekkel lép fel Ön? Elsősorban úgy gondolom, hogy minden irányban nyitottnak kell lennünk. Mi a meglévő vállalkozókat abban tudjuk támogatni, hogy a horvát és bosznia-hercegovinai piac fele, a megyék fele nyitottunk, először is egy diplomáciai kapcsolattal, amikor pedig a tavalyiben már megkötöttük a testvérmegyei kapcsolatot Hercegovina Neretvan megyével, akkor elindult egy bosnyák horvát-magyar kereskedelmi kapcsolat, aminek az első lépése az volt, hogy Szarajevóban volt egy vállalkozói fórum, ennek lett a második lépése az, hogy Bécsen megrendeztük ugyanezt a vállalkozói konferenciát, a több mint 60 vállalkozás jött el Horvátországból, Boszniából és Baranyából. Itt legfőképpen az építőipar, az IT és az élelmiszeripar és a kereskedelem, akik képviseltették magukat, és látjuk, hogy sikeres volt, hiszen már szerződés is kötetett horvát és magyar cégek között, akik itt voltak ezen a konferencián. Ezen kívül célozzuk a nagy multi cégeket is. Ebben a legnagyobb előrelépésünk az volt, hogy a dél-koreai fejlesztési ügynökség, a KOTRA, az tiszteletét tette nálunk az év elején, és azóta még kétszer voltak már nálunk, feltérképezzék a Baranya megyei városokat, iparterületeket, hogy milyen vállalkozást, gyártó cégeket tudnak idehozni Baranyába, és őknek nagyon fontos az, hogy nem csak Pécs a célpont, hanem a kisebb települések is. Pont ezt akartam kérdezni, hogy a település szerkezet az mennyire befolyásolja a befektetők megjelenését. Ezek szerint akkor van, akinél pont ez a pozitívum, hogy sok apró település van a környéken? Igen, hiszen vannak kisebb cégek a multi világában, vagy a multi beszállítók között is, akinek 20-50 fős gyáraik vannak. Nekik nem fontos az, hogy egy nagyvárosban legyenek, fontosabb az, hogy egy kis települések, a járás központhoz közel legyen meg az iparterületük, ahova tudnak építkezni, és fontos az, hogy a bejárásban legyenek partnerek, a polgármesterek, illetve a tömegközlekedés tudják úgy megszervezni, hogy akár a több műszakban tudjanak bejönni az emberek hozzá dolgozni. Ilyen szempontból is azért vannak még fejleszteni való területek, tehát fejlesztés az mindenképpen kell ilyen szempontból is, hogy látja. Igen, viszont látom azt, hogy a kis településeken a polgármesterek azok nyitottak mindenre. Kértem őket, hogy térképezzék föl a tulajdonukban lévő üres ingatlanokat, iparterületeket, erről bekértünk anyagokat, és egy adatbázist készítünk belőle. Pont azért, hogy a legközelebb idejön egy vállalkozó, mindegy, hogy 5 fős vagy 500 fős céget szeretne, akkor legyen nálunk egy online katalógus, amiben azonnal tudunk neki ajánlani területeket egész Baranyáról. Ehhez viszont kell az is, hogy mellé írjuk, hogy milyen iskolák, óvodák, milyen nyelvű
óvodák vannak a környéken, vagy esetleg azon a, abban a járásban milyen szakiskolák, képzési lehetőségek vannak, és nagyon fontos a másik oldalt a logisztika. Milyen távol van az autópályától, a horvát határtól, vagy pedig az, hogy a környező településekről hogyan tudják megoldani a bejárást a dolgozók. Láttam példát megyénkben arról, hogy a polgármester segített, vagy támogatta azt, hogy gépjárművet biztosított a dolgozóknak ahhoz, hogy más településre be tudjanak járni dolgozni, vagy pedig a falubuszt bocsátott a rendelkezésre arra, hogy a dolgozók el tudjanak járni a műszakjukba. És ebben látok még nagy lehetőséget, és ebben fogom kérni a polgármesternek is a támogatását. Igen, nemrég beszélgetve Mohács polgármesterével, Muszekó Józseffel, és pont ezt emelte ki, hogy egy olyan környezetet, egy olyan életteret kell biztosítani az ide települőknek, hogy tényleg úgy érezzék, szinte otthon vannak, és hát is beszélt cégekről, akiknek a esetleg német tulajdonosok már ide települtek Mohácsra, környékére. Tehát tényleg azt mondta, hogy ez is egy nagyon fontos dolog, hogy ne csak egy iparterület legyen, hanem hozzá egy olyan megfelelő élettér, ahol jól érzik magukat. Akkor ez akkor az egész megyére érvényes? Igen. Mi nagyon szeretnénk azt elérni, hogy ebben az online rendszerünkben tudjuk azt is, hogy melyik településen, hol milyen nyelvű kisebbségek vannak, hol ápolják ezeket, és ezt óvodában, iskolában hol lehet kamatoztatni. Ugyanis nagyon fontos elmondani, hogy ezek a betelepülő cégeknek a felső vezetői valószínűleg német ajkúak lesznek. Ők nem csak azt nézik meg, hogy az a terület az alkalmas-e arra, hogy ide építsenek egy csarnokot, hanem ezek a top menedzserek hol fognak élni, és a gyerekeik hol fognak járni, ott beszélnek-e németül például. A határ közelsége, illetve ez a kényszerű, meg hát történelmi kapcsolata a horvát oldallal, ez mennyire befolyásolhatja a gazdaságfejlesztést? Említett, hogy már születtek megállapodások, vannak együttműködések, de azért hosszú távon hova futhat ez ki, hogy látja? Én úgy gondolom, hogy a határ két oldalán hasonlók a problémáink is és az adottságaink is. És ezt nekünk ki kell aktázni. Nincs olyan kielégítő kapcsolat a határ két oldalán sem a politikai, sem a gazdasági oldalon. Ezeket erősítjük és támogatjuk az elmúlt években, de úgy látom, hogy még van hova fejlődnünk benne, és ezért ebben az évben folytatni fogjuk ezt a munkát. Úgy gondolom, hogy a vállalkozásoknál ugyanaz a munkaerőhiány van, ugyanazok a kapacitásbeli problémáik vannak. Viszont, hogyha összefognak, akkor tudnak előrébb lépni, mint például tették ezt a boszniai és a Baranya megyei gépipari klaszternek a tagjai, akik egy nemzetközi klaszter alapítására döntöttek, és együtt fognak pályázni, akár a beszerzésben, akár a beszállításban. Úgy gondolom, hogy ezekben nagyon nagy lehetőség van, és ezekért nekünk dolgozni kell. Mi nem tudunk más tenni ezért, csak azt, hogy őket egy helyre tereljük, lobbizzunk azért, hogy megismerjék egymást, és ha már leültek egy asztalhoz, akkor már rájuk van bízva minden, hogy abból valami jót jöjjön ki. A határ átlépés azért még itt nagy kérdés, hiszen ahogy hallani, ezen a határszakaszon kevés az átkelőhely, ezen is változtatni kellene egyesek szerint. Hát először is nagy lépés lesz az, hogyha meg lesz az autópályának a hosszabbítása, és bízom benne, hogy két éven belül a schengeni határoknak a kitolása is megtörténik. Tehát mire egy nagyobb cég ide érkezik és fölépít egy gyárát, várhatóan ez már csak múlt időben beszélhetünk róla. A másik oldalt viszont folyamatosan keresünk olyan interreges pályázatokat, nemzetközi pályázatokat, amiben szeretnénk arra pályázni, hogy amíg további hidak nem épülnek a Dráván, addig legalább egy ilyen személygépjármű forgalmat elbíró kompot tudjunk telepíteni akár Zalátára vagy Szentborbás környékére, mert szeretnénk azt, hogy legalább a kis határforgalom meginduljon. Erre látom, hogy a horvát partnerek is zsupának nyitottak, és most májusban lesznek ezek az interreges pályázatoknak a beadása, akkor szeretnénk egy ilyen programot elindítani. Ha már Dráva, akkor előtérbe kerül például a turizmus kérdése. Itt mindig hallom, hogy mekkora kincs ez a Dráva szakasz, ahol olyan természetes körülmények vannak még, amit ki lehet használni. Ez ilyen szempontból akár gazdaságérinkítő folyamat is lehet. Erről mit gondolom?
Úgy gondolom, hogy mindenképpen foglalkozni kell vele, hiszen nagyon nagy lehetőség, hogy említette is, mert érintetlen szakaszról beszélgetünk. Tehát nincs beépítve, tiszta a vize, és nagyon nagy lehetőség lennének abban, hogy akár a kajak, kenu, túrákat felfuttassuk, illetve a kerékpáros turizmus, ami szintén fellendülőben van, azt támogassuk. Úgy gondolom, hogy szükség lesz arra, hogy a jövőben olyan beruházások, pályázatok legyenek az ormánsági lakosok számára, hogy például a szobakiadó szolgáltatást tudjanak megindítani. Tehát hogyha a saját portáljukon ki tudnának alakítani egy-két szobát arra, hogy kerékpáros turisták ott tudjanak egy éjszakát tölteni, egy reggelit el tudjanak fogyasztani, és zárt helyen legyen a kerékpáruk, abban nagyon nagy lehetőség lesz, hiszen látjuk, hogy egy kisebb fesztiválnál, a Bőkösz fesztiválnál is már probléma volt a szállásadás. Tehát ezen változtatnunk kell, szeretnénk ebben irányt és lehetőséget mutatni az itt élőknek. Mire van szükségük a helyi vállalkozásoknak, visszatérve itt a megyei kérdésekre? Mit tapasztal, hiszen azért találkozik ezzel a réteggel, beszélget olyan emberekkel, akik szeretnének tenni a megyéért, és szeretnének termelni, megélni, vállalkozást indítani, vagy a vállalkozásokat fenntartani. Ők mit kértek? A legnagyobb segítség az az lenne, hogyha a szakképzésben tudnánk előre mozdulni. Minőségi szakképzést kell biztosítanunk egyik oldalról, a másik oldalról pedig azt, hogy mobillá kell tennünk az aktív munkaerőt, hogy tudjanak és merjenek munkát vállalni 20-30-50 kilométerre, hiszen ez már nyugaton nem probléma. A harmadik dolog pedig az, hogy az aktív vagy munkát kereső réteget olyan továbbképzésekben kell részesíteni, ami után könnyebben el fognak tudni helyezkedni. Tehát villanyszerelőre, élelmiszeripari feldolgozókra, hentesekre, pékekre nagyon nagy szükség van egész Baranyában, hiszen föl kell csapni bármilyen újságot, és meg lehet nézni az állásajánlatokat. Ezek folyamatosan hirdetve vannak. Úgy gondolom, ugyanígy a szakácsok, tehát a pincéreknél, ebben nekünk élen kell járni, hogy ebben próbáljunk lobbizni a szakképzőknél, hogy ezt próbálják erősíteni. Ugyebár most április 1-e van, és hát ezt csak azért mondom, mert nemrég járt Pakson, és a paksi fejlesztés az érinti majd a megyét is. Ilyen szempontból is fontos, hogy például a szakemberképzés meginduljon. Ezen kívül még milyen hatása lehet a paksi fejlesztésnek Baranyára? Amikor a paksi fejlesztés kapcsolatban először megkerestek minket, akkor éreztem, hogy nekünk ebben vezető szerepet kell vállalni. Amikor Süli miniszter úr megkeresett, hogy fogjuk össze Somogy, Baranya, Tolna és Bács megyét, akkor kértem, hogy ennek legyen az én lovas a Baranya. Ugyanis fontos, hogy itt minél több település ki tudja venni ebből a részét. Távol vagyunk ahhoz, hogy az ott dolgozókat mi szállásoljuk el. Viszont ahhoz elég közel vagyunk, hogy akár az ellátásukban, gondolok itt a hús, növény termesztésre, illetve azoknak a késztermékeknek a konyhai előkészítésére, azokban szerepet vállaljunk. És ugyanígy visszatérünk a szakképzésre, hiszen amikor elindul egy ekkora beruházás, akkor köművesből, hegesztőből nem tudunk eleget előállítani, hogy lehetek ebben a csúnya szóval. Igen, és hát villanyszerelőket is, ahogy hallom, rengeteget keresnek majd, és hát ez tényleg megmozgat itt mindent, minden területet ez a fejlesztés. Visszatérve azért Baranyára, a mostani helyzetre, említette, hogy vannak aktiváláskeresők, viszont vannak olyanok, akik még mindig a munkanélküliek számát gyarapítják. Csökkent ugyan a munkanélküliség, de azért még mindig van egy jelentős tartalék. Ehhez a réteghez lehet nyúlni? Hogy lehet őket mobilizálni, bevonni a piaci folyamatokba? Egyik oldalról érdekelték kell őket tenni, de ugye ez a kormányzati szándék, hogy emelték a minimálbért, ez már felhívta a figyelmet arra, hogy sokkal jobban jár mindenki, főleg a dolgozók, ha nem a közmunkaprogramot választják, hanem az versenyszférában fognak elhelyezkedni, hiszen egy kezdő vállalkozó meg tudja keresni, vagy kezdő munkavállaló meg tudja keresni a közmunkaprogramnak a négyszeresét. És ez már egy kecsegtető arra,
dolog arra nézve, hogy vállaljanak munkát, és ne a közmunkaprogram legyen a fő irány, főleg egy egészséges, aktív, fiatal munkavállaló rétegnek. Ugyebár vannak itt is különböző képzések, a kormányhivatallal beszélgetve, illetve vezetővel beszélgetve ők meséltek, vagy elmondták, hogy mennyi programot, mennyi szakképzést, micsoda programokat hirdettek. Ez mennyire lehet célra vezető a jövőre nézve? Én úgy gondolom, hogy aki dolgozni akar, az talál munkáját. Tehát ez most nem lehet akadály Baranyában. És azt hiszem, hogyha a képzésekben tudunk nekik segíteni, amire most tényleg mindenki nyitott a kormányhivataltól kezdve a Paktum projekten keresztül a megyei önkormányzat is, akkor meg fogja találni a számításait. Ugyanígy szeretnénk foglalkozni azzal is, hogy a külföldön élő magyarokat, akik kint ott vállalnak munkát, azokat hazacsábítsuk. Hiszen látjuk azt, hogy egy szakmunkás bérben a különbség maximum 30-40%. Így el kell azon már gondolkodni, hogy ezért a pénzért érdemes-e kint maradni. Kockáztatni a hazajárásnál, hiszen ezek 1000 kilométeres utak, aminek mindig van egy kockázata. A család itthon marad, távol a szülőktől, a gyermektől, a feleségtől, ezeknek mind van egy kockázata. Úgy gondolom, hogy egy jó szakember, egy jó munkaerő már itthon is megtalálja a számításait. Milyen területen? Ez a nagy kérdés. Ha így belegondol az ember, azért Baranya megye elsősorban, ha úgy vesszük, mezőgazdasági jellegét ne felejtsük el, hiszen az nagyon erős, de ezen kívül vannak nagyon jól működő, akár családi vállalkozások, termelő cégek, és hát jönnek közben a betelepülő cégek is. Ugyanúgy az egyetem is lehet egy perspektíva, hiszen nagyon sok kutató, friss diplomás van kint, vagy, illetve úgy gondolkozik, hogy kimegy, és majd esetleg visszajön, nekik is lehet egy olyan vonzó ajánlatot tenni ezek szerint, ami visszacsábítja őket. Abszolút, és látva a másik oldal a szakmunkás képzésben részt vettek között, akik kimentek, hogy a saját vállalkozásokban is látjuk, hogy a létszámunkhoz képest kb. 10-15%-os megkeresés van a volt dolgozók részéről, akik kimentek külföldre, hogy hazajönnének. Hiszen látják, hogy a bérben mekkora pozitív változás van, és ahogy az újságban is lehetett olvasni a múlt héten, hogy például egy jó szakács, az 500 000 forint fölött keres havonta. Tehát már itt is vannak azok a bérek, amelyeket kint kapnak meg. Pluszban itt betartják azt, hogy szabadnapot, pihenőnapot megkapja, nem úgy, mint ahogy esetleg lehet hallani egy-két síparadicsomban, hogy mennyit kell dolgozni. Visszatérve megint csak a vidékre, indul a falu program. Ez mekkora lehetőség lehet a baranyaiaknak? Ez egy hatalmas lehetőség. Úgy gondolom, hogy nagyon jól összerakott, jó program előtt állunk, aminek a lényege az, hogy főleg a kis települések, akik esetleg a TOB-ban nem is tudtak indulni, vagy nem nyertek forrást, azoknak itt lesz lehetőség arra, hogy évről évre folyamatosan építsék, szépítsék a falvaikat. Hiszen el kell mondani, hogy több mint 16 különböző pályázat lesz meghirdetve, aminek a lényege az, hogy a járdaépítéstől az új gépjármű vásárlásig mindenre lesz lehetőség. Lesz, ahol be kell vonni a helyi lakosokat, például, ahogy az előbb említettem a járdaépítésnél, ahol az alapanyag lesz megpályázható, a munkaerőt azt a falunak kell hozzátennie. De úgy gondolom, az, akik szeretnének abban azon a településen élni, azoknak ez nem lesz akadály, hogy esetleg egy hétvégét rászálljanak arra, hogy megszépítsék a falukat. Ezen kívül még a falusítsók, akkor a családi gazdaságok erősítése, tehát sok minden hozzájárul ahhoz, hogy egyre többen vidéken keressék a megélhetést. Ez Baranyában is azért szerintem előremutató lehet. Határozottan, hiszen a falusítsóknak nagy érdeme még az, amit még nem szoktak hozzátenni, falun olcsóbb az élet. Tehát minden formában, aki kiköltözik egy kisebb településre, könnyebben, olcsóbban tud megélni, illetve úgy gondolom, hogy a gyermeke is egy biztonságosabb környezetben fog felnőni. Hiszen a biztonságra most nagyon nagy hangsúlyt fordít kormányzatunk is, illetve mi is, hiszen ha nincs meg a biztonságunk, akkor szinte mondhatjuk, hogy sem az életünk, sem a
a munkahelyünk mit sem ér, ha állandóan attól kell félnünk, hogy a gyermekünk az hazaér-e, vagy történik-e vele valami. Tehát úgy gondolom, hogy nekünk ki kell hegyeznünk a figyelmünket, hogy elsősorban biztonságos jó települések legyenek, utána, ha ez megvan, akkor utána a munkahelyeket kell javítanunk, a munkaminőséget kell idehoznunk, azt a nyugati színvonalat, amit már láttunk, illetve megtapasztaltunk a Németországban vagy a környező országokban, és ha ez meg lesz összességében, akkor úgy gondolom, hogy azért, hogy a magyar lakosok egy jó lét fele induljanak el, és jó létben éljenek, arra mi megteszünk mindent. Régebben, amikor beszélgettünk, akkor említette elnök úr, hogy van egy olyan elképzelése, hogy egy-egy kisebb vállalkozást telepíteni egy-egy járási központban, ahogy említette az előbb is, és hát így egy-egy területnek a gazdasági fejlesztését meg lehetne oldani. Ez az elképzelés tartható még? Hogy látja? Igen. Szándékomban áll az, hogyha tudunk tenni lépéseket annak érdekében, hogy decentralizáljuk a megyét. Tehát ne kelljen mindenkinek Pécsre bejönni dolgozni. Szigetváriként nekem ez másfél óra egy nap, hogy bejárok dolgozni. De úgy gondolom, hogy nagyon sok esetben nincs erre szükség, hogy több száz embert mozgassunk, hogy egy helyen dolgoznak. Vannak olyan cégek, akiknek egy IT-s cégnek teljesen mindegy, hogy a belvárosban vannak, vagy Pécs mellett egy kisvárosban. Vagy településen. És tudok is ilyen céget, azért mertem ezt felhozni, akik egy ilyen kis településnek az egész életét megváltoztatták azzal, hogy fejlesztő mérnökök 20-an kiköltöztek egy falusi házba, ott van a munkahelyük. Hiszen a szomszédok ápolják a kertet, főznek rájuk, a helyi boltosnak szintén megéri, és ugyanígy látjuk azt, hogy megindult abból a belassult életből egy kis pezsgést hoztak. És ezt kell erősítenünk. Mert vannak olyan cégek, akinek úgy is jelentkeznek hozzánk, hogy őneki csak a köves út kell, meg legyen áram. És ezért voltunk már versenyben is több olyan településen, ahol mutattunk nekik üresen álló ingatlanokat, hogy ezt az önkormányzat nagyon jutányosan tudja rendelkezésre bocsátani, csak hozzanak oda munkahelyet, és a helyi munkaerőből próbáljanak megtoborozni. Régebben volt egy olyan elképzelés is, hogy itt, ugyanitt Pécset, de hogy egyfajta ilyen vállalkozók házát, vagy egy olyan fajta irodát, vagy irodákat biztosít fiatal vállalkozóknak, akik most szeretnék elkezdeni az önálló tevékenységet. Mi a helyzet ezzel a kezdeményezéssel, illetve ezek a direkt kapcsolatok mennyire erősíthetők még, hiszen azért ez is fontos lehet sokaknak. Szeretnénk az induló vállalkozásokat támogatni. Erre van egy lehetőség a kormányhivatallal közösen. Ők egy pénzbeli pályázati támogatásban tudják őket részesíteni. Mi pedig szeretnénk, és már fel is vettük startup mentorokkal a kapcsolatot, pont azért, hogy aki induló vállalkozás, tehát el szeretne indítani egy vállalkozást, mert van egy nagyon jó ötlete, az nem biztos, hogy mindjárt tisztában van a vállalkozói helyzettel, hogy neki most milyen könyvelő kell, milyen jogi háttér kell, és ebben tudnak nagyon segíteni neki ezek a mentorok, akik terelgetik őket az elején, hogy csak azzal kelljen foglalkozniuk, hogy abból a jó ötletből minél előbb virágzó termelő üzem vagy befektetés legyen. És ezen kívül nagyon szeretnénk még megtalálni a kapcsolatot a vállalkozóinkhoz, aminek egy új formáját fogjuk elindítani nem sokára, ez pedig egy hírlevél lesz, hogy minden hónapban tájékoztatjuk őket azokról a lehetőségekről, amit mi itt a megyé berkein belül hallunk, látunk, illetve szeretnénk még a véleményüket és az olyan gondolataikat is tudni, hogy mi milyen irányba keresünk. Hiszen nagyon fontos, hogy ők iránymutatást adjanak nekünk, hogy nekik mire lenne szükségük. Ezért fogunk fogadóórákat tartani minden hónapban, aminek hirdetni fogjuk az időpontját, és szeretnénk tudni arról, hogy jó irányba haladunk-e, vagy ők úgy gondolják, hogy teljesen vegyünk inkább egy kicsit fordulatot, és másban keressük a megoldásokat. Beszélgetésünk vége felé egy jövőképet fel lehet vázolni, hogy képzelje el a megye jövőjét, tényleg pár mondatban, pár mutatóban, mivel lenne elégedett? Ha ebben az évben tudnánk legalább egy új céget hozni a megyébe, és az nagyon-nagyon
jó, nagy lehetőség lenne, hiszen mindig az első a nehéz. Tehát, hogy az első cégét megveti a lábát, és elviszi a jó hírét annak, hogy mi tényleg nyitottak voltunk, amit ígértünk, azt tényleg úgy volt, és rugalmasan, hatékonyan támogattuk az ő megtelepedésüket, akkor úgy gondolom, hogy azokat már újak követnék. És ez egy hosszú folyamat, ez nem fog 3-5 hónap alatt beérni, erre van, hogy egy évet, van, hogy két évet kell várni. Nagyon örültem a Hannonnak, amikor megérkezett Pécsre, hiszen a célunk az az volt, hogy ez minden olyan cég, aki megkeresi Pécset vagy Baranyát, az, ha nem is jön Pécsre, de ne menjen el Baranyából. Tehát én így szeretnék hozzáállni a jövőben is a befektetőkhöz, hogy mindenképpen olyan lehetőséget biztosítsunk nekik, hogy ők itt, innit ne akarjanak elmenni. Szóval bízom benne, hogy minél előbb meg lesz az autópályánk, amit összeeszkötve a horvátországi autópályával, és nagyon remélem, hogy a Barcs felé is a hatos útnak a hosszabbítása az megindul, hiszen ez a legfontosabb, hogy mind a két autópályán a logisztika minél könnyebben menjen, hiszen ez az első kérdése minden vállalkozásnak, aki megkeresi Baranya megyét. Én köszönöm szépen a beszélgetést, és hát további sok sikert kívánok a munkájához. Köszönöm, hogy fogadott minket. Köszönöm szépen. Nézőinknek köszönöm a figyelmet, viszontlátásra, minden jót.